Használd az erőt. Így. A követ. Érezd. Sose jutunk innen. Ilyen biztos vagy benne? Mert akkor valóban nem jutsz ki soha. Hiába tanítlak téged. Mester, más dolog köveket mozgatni, és más ezt kihúzni innen. Nem más. Csak te gondolod, hogy más. El kell felejtened, amit eddig hittél. Hát jó, megpróbálhatom. Nem, ne próbáld. Tedd, vagy ne tedd. De ne próbáld. Nem megy. Túl nagy. A nagyság nem számít. Nézd csak rám, engem kicsinek látsz, nem igaz? Ha? Hát tudd meg, a látszat csal. Mert velem van az erő, és az erő hatalmas. Az életből árad. Ezért nagy. Körülvesz valamennyiünket. Összeköt és megvilágosít minket. Nem az izmaidban, magadban, magad körül kell érezned az erőt. Mindenütt, közted és köztem. A fákban, a kőben, mindenütt, igen. Az erő ott van, a föld, s a hajót közt is. Lehetetlen kívánsz. Hát ez hihetetlen. Látod, ezért nem megy neked.